Gondolom, hogy az nem kérdés, hogy jövő évben is találkozunk, hogy azt annak idején megbeszéltük, hogy minden évben a gyerekévfordulókat vagy kicsit jobban. Úgyhogy én azt hiszem, hogy ez az időpont nagyjából jövőre is kalkulálható, ez a május 3.-4. hétvégéje. Tiszta szívből készültem erre a találkozóra, és öröm tört el, hogy így láttam benneteket. Kápolnás barátunk egy éve megígérte, hogy elküldi a családi ok miatt a tervezett tablót. Én még azt a láncot is le fogom venni a nagyítóval, ami akkor volt, nem a mostanit, mert sajnos azok a 44-45 év lassan eltelik. Én sokáig kívánom, hogy ha bár Erzsikét, Toncsit, mint testnevelőt és Laci barátomat, még magamat ismerve, még jó pár évig szeretnénk köztetek lenni, és most eszembe jut, hogy én a második emeleten, ahol az osztályutak volt, úgy tartottam matematika órát, hogy lent lehetett hallani a földszinten. Hát a hangom már megkapott, meg sok mindent, szívből kívánom mindennyiőtök életébe a boldogulást, most már az unokáknál, szerencsére nálam is van egy 2 és 4 éves, úgyhogy hát szívből köszönöm a meghívást, és ameddig lehet mozgok, én még tőle a székbe is el fogom vezetni magamat. Én nem tudom. Ő még nem megy. Tudom, de nem akar. Nagyobbik unokám jön hozzám. Húzok, ázok, ászok, jászok, jazigok. Tulajdonképpen ugyanarról a népről van szó. Én itt most tulajdonképpen csak egy országot említettem, de azért több is tartozik hozzá. Ez az Uzbekisztán. Hát itt a uzbékségről van szó, ahol hát nekik nagyon sok közünk van hozzájuk. Tulajdonképpen hasonlít a székely rovásírás ABC-re, ezen fölül pedig ugye, több helyen megtalálhatók, mint néptöredék. A Krímbe volt egy ősi város, Szudaknak hívták. Hát
hát ugye, ha valaki tud oroszul, rajtam. A szudak az keszeget jelent, tehát lehetne egy orosz elnevezésű város is, amit ma már csak romjai láthatók a Krimbe, de erről szó sincs. Ez Szubdag nevezetű perzsa kifejezés volt, ahol ezek a szogdok laktak, azt jelenti, hogy tiszta hely, szent hely. Hol imádkoztak az őseink? Mindig az erdőiben, a magas területen, fákban, forrásoknál. Ilyenről nevezték el ezt a helyet. És aztán egészen Magyarországig eljutattak ezek a szogdok, csak ezt a magyar nyelvészet, vagy a nyelvtörténet igencsak elhallgatja, Szeged névre hallgat ez a város, ami hát ugye Szöged és egyebek a Szogdiából származik, szintén nem nagyon beszélnek róla, és ezért érdekelt engem, és ez mentem. Nagyon nagy szövetség volt, Taskentben egy régész professzorral megismerkedtem, aki ott feltárásokat végzett, és Szogdiában egy hatalmas előadást tartott, és ott nagyjából van keresni valónk, csak ezt még fel kellene tárolnunk. 2 év után jöttem haza szabadságra, akkor már a férjemet megismertem. Ő 1 év után, nem is 1 év után, 10 hónap után lophatta Líbiát, nem bírta ki, úgy látszik, és megvárt. Tehát én letöltöttem a 3 éves szerződésemet, de azon igyekeztem, hogy mindig. A váltótársam már nem jött, nem akart, tehát a magyar részről nem nagyon örültek, hogy én elmegyek, tehát kijátszottam a magyar oldalt a líbiaiakkal, úgyhogy Líbiából írtam a bátyámnak, ők fordították le a Jean-Louis francia levelét, hivatalos papírjait, és valami hiba sült be, ott ülünk a hivatalos személy előtt, nézi a papírokat. Hát ahogy a francia levél, az nem 6 hónapon túli már, az esküvő nem történt. A vízesküvő, kimegyünk a Jean-Louis-vel, megtörtént. Kimegyünk a Jean-Louis-vel a terepből, mondom a Zsanyukat, hogy nem létezik, hát a levelet 6 hónapon belül még ez nem létezik. Nézzük a levelet, a dátumot rosszul fordították le, visszakopogtatunk, és megmutatjuk szerencsére az illető, nem tudod gyönyörűen franciául, jobban, mint én, és mondom neki, hogy nézze meg az dátumot, a franciát és a magyart hasonlítsa össze, és akkor kiderült, mondja, hogy áldásomat adom. Úgyhogy csak november 1-én hagytam el a Magyarországot. 6 éves, tehát nagyon igyekeztünk, belakadtunk gyerekeket, úgyhogy bent van az időben, úgyhogy aranyosak. Akkor bejártam Párizsba, 3 hónapig végeztem a kerülekon, français, feláttam français. Din